A Voki TV első adása. Köszöntünk stúdióban. Voki! Voki elég rossz kedvében van, ma megpróbáljuk mégis szóra bírni. Voki, elemeznéd az elmúlt napok történéseit Voki szemszögből? Barátom megpróbálja tolmácsolni. Fuki! Légy szíves, majd ezt fordíts neki. Fuki! Meg vagy elégedve a honlappal? Összefoglalnád, mit mondott? Nagyon tetszik neki az oldal, ám ellenben szeretné, ha az tulajdonában lévő Vukoilkut részvényeiről képet tennénk föl a Wikipédia címszó alá. És mégis milyen cikkre gondol? Hát most éppen a fantáziájáról beszélt, ami igen színes, ezt nem részletezném. Nagyon szeretné, ha ezentúl a Vukoil kutakon 95-ös ólommentes keveréket is árulnának. Megkérdeztem, hogy mit ír most? Hát azt mondta, hogy egy nagyon fontos tárgyalási okirat, ami Viktor Juszcsenko elnöknek szól, az ukrán miniszterelnöknek, szeretné megnövelni a földgáz áthozatalt Ukrajnából. Igaz, hogy át akart térni napenergiára az oroszok miatt az olajról, de aztán rájött, hogy a nap is onnan jön, ezért azt is korlátozhatják. Azt mondta maga komplet hülye.